Hogy vagy, Máté? Jól. Mit fogunk most csinálni, Máté? Ugrani. Ugrani? Da. Milyen magasra megyünk? Emlékszel rá? Da. Milyen magasra megyünk? 4000? 4000. 4000 méter. 4000 méter. Jó? Sokat fogunk mosolyogni. Oké? Okay? Integetünk majd a kamerába. Jól fogod érezni magad? Da. Mi ez a dá? Itt a szurkolótábor. És az izgulótábor. Nagyon jó. Elmondjuk a nézőknek, hogy nem sokára jövünk. Oké? Okay? Rendben. Nagyon jó. Majd egy hostát anyának, meg egy ötös apának. Jól fogunk magunkat érezni, ugye? Jó napom lesz. Jó napod lesz, igen. Gyere, oda másszál föl. Úgy, fejedre vigyázz. Nézd ide vissza, Máté. Integess egyet. Nagyon jók vagyunk. Jó, oda fölmegyünk. Egyszer egy madárka hozzám kezdett járni, ablakaimra fészket kezdett rakni. Az irigy ember észre akarta venni a madárka fészkét, ne akarja verni. Hozzám kezdett járni. Szállj el, madár, szállj el idegen országba, ott rakjátok fészket a babám ablakára. Ne félj, én is madár vagyok. Egy a fészkünk, egy a lelkünk, egy a szép hazánk. Ott rakjátok fészket a babám ablakára, mert itt az árváknak nincsen pártfogója.
Máté, ügyes voltál nagyon. Köszönöm szépen, hogy eljöttél velem ugrani. Köszönöm szépen. Jól érezted magad? Igen. Jó volt az ugrás, nem is féltem. Sokat mosolyogtál? Igen.